könnyebb volt. Lehetünk? Oké. Gyerünk! Nát a házam rászállott a címet. Ez az apa nyakában, gyerünk! Leszakad a köszönöm, gyerünk! Ha leszakad, értünk! Mi lesz? Végen sárga rádi címet, ves le róla. Na, drágáim, mehetünk gyorsabban? Talán mehetünk gyorsabban? Jó, aki nálam gyorsabb, mit kap tőlem? Semmit, igen. Ezt én 18 éve ígérem, és mindig be tudom tartani. Ez a különleges. 100 millió. Na, a segít nekem a Dávid, jó? Nem baj? Dávid segít nekem, légy szíves, jó? Gyere ide, sokan vannak, nagyon sokan vannak, Dávid, és nem csak itt lennek, hanem sokan vannak, jól viszonylag a héten, fölműködve tölti a felszédülőt. Na, segíts nekem, jó? Győzzük el a gyerekeket, szedd össze magad. Hölgyeim és uraim, Dávid és Góliát, ugye? Góliát előtt, nem, ez nem Góliát, várja ki ő. Bob Merlin? Öcsém, kitáj. Na figyelj, indulás. Hát menjünk egy kitáj. Ez sem rossz. Egy 200 kicsi vannak. Köszi, szakad, mi lesz, még gyorsabban? Biztosan gyerekek, nagyon lelkes vagy, nagyon örülök. Náboruljak, gyerünk, figyelj! És egy-két, micsoda! Még gyorsabban! Nagyon jó! Nem szeretnél az a menni. Győzni jöttél? Aj, öcsém, győzni jött, jó. Bírjátok még? Bírja! Mi az, ami még friss? Aktív? Hiperaktív? Szoba tiszta? Jó, akkor gyerekek,
Nézzük. Mehet, Johnny? Figyelj!